találkozol papával? Igen. És mamával is? Igen. És suliba leszek, így velem nem találkozol? Nem. Nem. Hanem hétfőn. Nem. Hétfőn. Nem. Hétfőn sem? Nem. Tündér vagy, tudsz róla? Nem. Nem. Tündérben sem. Csengének hívnak? Nem. Akkor hogy hívnak? Na, ez egy jó kérdés, ugye? Nem. Nem. Te bete voltál, hogy nem? Nem. Ebédeltél ma? Igen. És mit ebédeltél? Fa. Te? Igen. Tejet ebédeltél? Igen. Nem azt mondta. Akkor mit mondtad? Szerintem ba. A bab, zöld bab volt. Ba? Nem azt mondtad, Babi? Szerintem azt mondta, hogy ba. Zöld babot ettél? Igen. És ízlelt? Igen. És a Déditől kapott paradicsomlevest, azt most tette meg. Most etted meg a paradicsomlevest. Igen. Ki az is ízlelt? Igen. De még korán van, hát ezért nem alszol. De. Ája. Álljál, mit csináld az álljál? Polcra merem rakni a teát. Micsoda? A polcra merem rakni a teát. De rossz volt az álljál? Rossz volt az álljál? Igen. Igen. Rossz helyre rakta a dolgokat, nem rakott rendet. Tündérke. Képzeld, Tündérke volt itt a papának, régi, nagyon régi haverja volt itt most. Ismered őt? Ivánnak hívják. Nem. Nem ismered, én se ismertem, képzeld, pedig hát én már 25 éve itt vagyok a világon. 25 és fél éve. És én se ismertem, képzeld, de tetszettél nekik a képen. Bizony. Mert itt volt a felesége is, meg a testvére is. Ők Kanadában laknak. Vagyis hát a testvére, ő nem, ő így Budapesten, azt hiszem. És mi van? Ez előtetetted a Ludoslata. tessék. Kezd még mindig itt a karácsony, ha nektek is van még fátok. Igen? És most aludni fogsz? Igen. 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 Én nem akarok ülni. Hát ez nem igaz, leültet az vagy a mama. Mamával is beszéltél? Igen. Nem? Nem. Nem? Nem. És szeretnél vele beszélni? Igen. Igen, odaadjam egy picit. Nem. Nem, szeretnél vele beszélni, akkor hogyan várjál? Nem, most már nem képzeld, kikapott a barszám, mert a bíró csalt. Bizony, nem adott meg egy gólt. Ő szoktad mondani, gól. Holnap 18-ra megyek iskolába. Megint 6:50-kor kelek, megint Nem. visszaka. És helyre mennek oda mamáig hozzád. Nem. Nem. Te jöttél? Nem. Nem. Jó mondtad, látod. És Cirike, aki kint van? Ja. Adtál neki csontot ma? Ja. Igen. Ja. Imádlak téged. És megsimogattad? Ja. És játszottál is vele? Ja. És meg is veregetted egy kicsit? Ja. Azt is, hát minden. Belőlem? Én meg most éppen kérdőívet töltöttem ki, képzeld. Küldtek egyet. Így hát elkezdtem kitöltögetni. Hát én. Hát attól a globáltól. Nem. Mi van? Titis. Titis. Itt vagyok. Titis. Itt vagyok, babus.
Cicus. Cicus? Cicus hol van? Kint van? Ja. Alszik már a cicus. Ja. Meg ő ilyenkor alszik. Hát egész nap Oda. után. Oda. Mi van ott? Ott kint alszik a cicus. Jó, kint alszik. Ja. Nagyon szédes a cicus. Baba. A baba is édes? Vava. Micsoda? Vava. Nem Kuty- mondtad, hogy baba? Nem, vava. Ja, baba, és a baba hol van? Du. Dolgozik. Ja. Dolgozik a baba. Igen, hát a babák éjszakánként dolgoznak. Jó. És akkor éjszaka figyelnek a házra a babák, hogy ne törjön be senki. Nem. Neked is van babád? Nem. Tudom, hogy nincs, akkor jól tudod te is. Mit? Igen. Tudom, hogy hát azt mondtad, hogy nincs. Csak azt mondtam, ma kérdeztem, mama, hogy mondtad, de hogy nincs kutyád. És szereted a kutyákat is. Baba. Bavá, igen, a bavákat. Baba. Bavá. A Bambiba is van babá. Meg Cilicita. Ja. Igen. És az őszgitácska. Ja. És az öreg néne. Ja. És annak a házikója. Ja. Mátra alján, valós élén. De édes vagy. Anyáékkal alszol? Oda. Igen. Oda. De azt is ott is ágyadban fogsz pikalukálni. Ja. Ja. Ott is mindenhol egyszerre alszol. Ja. Fürödsz? Ja. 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 Igen, igen. És az jó volt? Ja. Húztál is? Ja. Igen. Én bizony szeretlek. Elvileg megyünk holnap zumbára. Azt hiszem, írok egy e-mailt, hogy akkor mi van. A jövő héten volt? Azt hiszem. Akkor